Az állatok most fognak kiindulni a délutáni legeltetésre. Ugye ez a film, amikor készül, akkor éppen a legnagyobb kánikula van ma Magyarországon. Ez azt jelenti, hogy délután 4:30 fele hajtunk ki velük, és este 9:30 fele jönnek majd be. Egy érdekes dolog az, hogy már hogy várják az állatok, hogy kiindulhassanak. Na gyertek szépen! Július közepe van, és gyakorlatilag már széna lett lábon a fűből gyakorlatilag, aminek a tápértéke majd, hogy nem a nullával egyenlő. És sajnos ugye a nagy szárazság miatt most nagyon messzire kell hajtanunk, egy 40 percnyi séta az állatoknak meg a juhásznak. Ott lehet látni azt a fás területet, majd mi is ki fogunk utána menni, de hogy őszinte legyek, én lóval szoktam legeltetni, mert nagyon nem szeretek gyalogolni, de most kocsival fogunk kimenni. Most itt jobbra lehet látni azt a részt, ez egy 250 hektáros rész, ebből 40 hektár bérelünk a Nemzeti Parktól. Ezzel benne vagyunk a Nemzeti Agrárkörnyezet Gazdálkodási Programba, ez a úgynevezett ETT, Érzékeny Természetvédelmi Területek, és kifejezetten a túzokvédelmi terület. Ez a túzokvédelmi program ez arról szól, hogy azért, hogy mi nagyon szigorúan vigyázzunk a természetre, vigyázzunk az állatokra, ezért mi külön pénzt kapunk, amit manapság már nem támogatásnak hívnak, hanem egyre jobban az EU-ba is szolgáltatásnak, ami arról szól, hogy védjük meg a vizeinket, védjük meg az élővilágunkat, ne terheljük a természetet mindenféle vegyszerekkel, próbáljuk megtartani abba az állapotába, ami kultúrállapot, tehát ez nem azt jelenti, hogy most parlagon kell hagyni a területet, hanem elsősorban preferálják az állatokkal való legeltetést. Például meghatározzák azt, hogy mikor lehet legeltetni, mikor lehet kaszálni, túzokokra figyelni kell. Kaszálásnál nagyon komolyan oda kell figyelni, hogy nehogy elvágjunk valami állatot, egyáltalán nem, hogy túzokot, de semmilyet se. Tehát ilyen vadriasztó rácsokat, meg láncokat kell használnunk. Hát kiérkeztünk ugye a fekete halomhoz, ahol a hugom legelteti éppen a kecskéket, juhász szerezni a mai világba, a jelen esetünkben kecskepásztort, gyakorlatilag lehetetlen, és nem pénz kérdése, hanem igazából ezt az életforma az, amit az emberek nem tudnak gyakorlatilag megszokni. Itt van az egyik fiam is, ez a nagyobbik, ő az Andor. Éppen az egyik kegyelt kecskével bácseveg. Meg ide közel bírunk most jönni, mert árnyékba. Na, ott az Emma. Emma, gyere, gyere, gyere. Jó van, gyere. Itt van. Gyere. Na. Ő egy árva kecske. Őt amikor született, őt az anyukája nem találta meg, és hát így az emberekhez került, és hát bebírt illeszkedni a falkába, de mégis az emberekhez ragaszkodik jobban. És te itt születtél Böszörön? Nem, én Amerikában. Tényleg? Igen, anyukám, meg apa, meg anya, ő ott volt régen munkahelyük, és hát ott, Boston. Másfél éves voltam, amikor eljöttünk. Anya annyira tudott akkor angolul, hogy angolul álmodott. Tehát, de most már nem tud annyira. Elfelejtette. Tíz évet dolgoztam szociális helyen, 6 évet fogyatékos gyerekeknél,
gyermekotthonban, utána pedig családsegítőben voltam családgondozó. És hát egyrészt úgy éreztem, hogy sok ez már nekem, szóval idegileg nagyon megterhelő ez a munka, úgy éreztem, nem lehet ezt tovább csinálni, valamit változtatni kell. Lehetőség itt volt, hogy változtassak, volt is hozzá kedvem, szeretem az állatokat, szeretek róluk gondoskodni. Előtte emberekről gondoskodtam, most állatokról gondoskodom. Úgyhogy jó, van miért fölkelnem reggel, érzem, hogy valamit elvégeztem aznap, és hogy megvan a munkám eredménye, mikor mondjuk reggel sok tej van, vagy ha beteg egy kecske, akkor pár nap múlva meggyógyul, mert meggyógyítottuk. Szóval meg a miénk, ez itt mind, ez az összes kecske. Úgyhogy szeretem csinálni. 2-3 hetente föl szoktam menni egy-két napra, mert hát a barátaim ott vannak Pesten, meg a családnak a másik fele is ott van, de ennél több nem hiányzik, hogy fent legyek. Mikor ilyen nagyon meleg van, akkor reggel korán kezdjük a fejést 4:30-5 között, 7:30-8 végzünk, akkor én gyorsan kiszaladok velük, akkor nem jövünk ilyen messzire, csak a közelbe, mert 10:30-11-nél tovább nem esznek délelőtt, mert melegük van, inni szeretnének, lefekszenek. Akkor bemegyünk, pihennek, és akkor 4 óra körül kijövünk ide. És akkor itt vagyunk 8-9-ig. Hozom a elemózsiámat, sapkámat, telefonomat, kutyám is valahol itt van, csak hűsöl, azt hiszem. Hát itt nagyon sok ember megfordult már. Valaki 2 hónapig, valaki 1 hétig, aztán valaki bírta 2-3 évig is. De nehezen lehet megszokni.